Távoli pletykák az Apple házatájáról. Te mit tudsz? Én most semmit. Az fasza. Nem hallottál ilyet, hogy iPhone Fold, meg ilyesmi? iPhone Fold, meg MacBook A18 Pro. Egyedül az iPhone Foldról hallottam. Akkor most várjál, basszus, akkor ezt most ne halld meg, mert most lelőttem egy poént valamivel kapcsolatban az előbb. Az iPhone Foldról hallottam, mint technológiai újítás, ez megint azt mondom, hogy ez egy tök jó dolog. Kipróbálnám, hogy milyen. Biztos, hogy nem 1 millió forint alatti készülék, hiszen ha azt nézzük, hogy mivel Fold, az már 2 darab telefonból áll. 3, így, majdnem. Vagy lehet, hogy 3. Lehet, hogy az Apple-nél vagy 5. Ja. Én nagyon kíváncsi leszek arra, hogy ezt szoftveresen hogyan oldják meg. Hogy lesz egy ilyen külön ilyen iFold OS, tehát hogy becsukott állapotban, amikor tartod, akkor egy ilyen, mit tudom én, egy ilyen téglatest, tehát mondjuk nem is ilyen lekerekített forma, mint például ugye az iPad, hanem mondjuk ilyen tényleg mondjuk ilyen téglatest formában lenne, vagy hát mondjuk valamennyire le kell, hogy kerekítsék szerintem amúgy, egy minimálisan, de mondjuk, hogy milyen lesz a formáján, 5,4 szólra emlékszem, hogy nagyjából az lesz ugye a képernyő, vagy 5,8, hogy valahogy így volt, már nem emlékszem pontosan, nagyon, tehát régebben láttam ugye ezt én is. Becsukott állapotban lesz mondjuk egy sima iOS, és amikor kinyitod, akkor meg lesz egy új iFold OS, vagy egy iPad OS esetleg, mert mondjuk az iPad OS az király lenne, hogyha azt tudna menni. Elveszi a realitását az iPad mini, pontosan azért, mert hogy ugye ez OLED lesz. Ugye ez a kinyithatós iFold. Kívülről is, meg belülről is OLED. Ugye az iPad mini sima LCD panel. LED-es háttérvilágítással. És még mindig lehet, hogy jobban megéri, hogyha veszel egy iPhone-t, mondjuk egy alap iPhone-t, ami már lehet, hogy 120 Hz lesz, ki tudja, meg veszel mondjuk mellé mondjuk egy iPad minit, vagy egy alap iPad-et. És akkor 2 különböző eszközöd van ugyan, tehát nem egy helyre központosul ugye úgymond a figyelmed, de hogyha egy helyre összpontosulna a figyelmem, és azt tudnám mondjuk gyakrabban forgatgatni, mint mondjuk ahogy én most teszem az iPhone-nal, meg az iPad-del, nekem van egy olyan, mondjuk az iPad-et már szinte sehogy sem használom, mert ugye van Mac, de amíg mondjuk úgy, hogy volt mondjuk iPhone és iPad, én nem biztos, hogy örülnék annak, hogy nagyon rövid időn belül szétmegy mit tudom én, lehet, hogy kicsivel több, mint 1 milliós készülékemnek az aksia. Meg hibahajtogatás, az nem tudom. Az Apple Tech az olyan, hogy nagyon kivárnak, és amúgy tök jó dolgokat szoktak amúgy letenni az asztalra, hogyha már kijönnek, de inkább az aksi. Az aksi techben meg egyáltalán nem erős az Apple. Kivéve a Mac-eknél, tehát ott iszonyat erősek egyébként a Mac gépeknél amúgy az aksik, de az iPad-be se valami óriási, az iPhone-ba se valami nagy szám, azt lehet, hogy te is tapasztalatod, hogyha mit tudom, 4 éves telód van, lehet, hogy már egyszer cseréltél benne aksit, vagy lehet, hogy fogsz. Nem? Nem, mondom is neked, akkor töltés. Én ez még nem nyúltam soha, nem tudom, hogy most így fog látszódni. 88, tök jó. 88%-on van, igen. Hát szerintem, hát akkor jó, igen, mert igen, neked volt egy műsorod a témában, és... Volt egy videó. Igen, és te azt egyébként akkor te tartod azt szerint. És te azt akkor követed is, és akkor ez így neked bevált. Igen, de aztán lehet, hogy most már nem pontosan mutatja, mert lehet, hogy ez már 85. De mondom, én alvó módba teszem este, amikor ráteszem, én nekem töltőm van egész éjszaka. Tehát ezt ugye a videóval is mondtam. Igen, az ilyen kokonát betöri, vagy nem tudom már mire tudnád egyébként felrakni. Ugyanezt mutatja egyébként, igen? Ugyanígy a 8-at. Most az akkor lehet, hogy annyi. És ugye akkor bekapcsol nekem ez a csökkentett mód, vagy minek nevezik ezt? Most nem fog jutni. Úgy állítottam be, hogy ha alvó módba teszem, akkor arra kapcsol le, és nekem úgy van egész éjjel a töltőn. Lehet, hogy számít valamit egyébként. Szerintem is egyébként, igen. Meg itt említetted a iPad minit, és az új Fold iPhone-t. Itt már előfordult az, amit az előbb mondta, hogy eltávolodik a 2 termék egymástól, és hogyha Fold bejön, akkor a mini az már nem lesz. És így rá is vezetnek arra, hogy vedd meg a millió fölötti telefont, hogyha iPad-et szeretnél már, mint hogy minit. A18 Pro chippel jöhet egy MacBook, ami single core, tehát egymagos teljesítményben veri az M1 chippet, multicore-ban pedig egy hangyabokányit. Van benne egy AV1-es videó encoder, ami stream nézéskor segít. De amikor ugye te csinálod a streamet, abban nem. De a stream nézéshez ugye rásegít, hogy ne a CPU-t meg ilyesmit használjon, hanem ezáltal ugye több
lejátszási időd, videónézési időd lehet így egy aksi időre vonatkozóan, hogyha így értető, hogy mit akarok ebből kihozni. Ez mondjuk tök jó, és az A18 Pro az mondjuk lényegesen kevesebbet fogyaszt, mint mondjuk egy M4 chip, vagy egy M2 chip, sőt, még lehet, hogy az M1-nél is egy kicsit kevesebbet fogyaszt. Tehát kihozhatók belőle akár ilyen 20 órányi videólejátszások is, vagy még több. Ez egy érdekes sztori lehet, mert ez egy ilyen $650 induló ártól akár elérhető is lehet. Ez a megoldási javaslat nekem egyébként tetszett. Mutass még egy olyan őrült bolondot, aki a mobiltelefon chipjét beleteszi a számítógépébe. És ezzel gyakorlatilag megerősítik azt, hogyha ezt tényleg megcsinálják, amit évek óta, most én csúnyán fogalmazva, dumálunk így tech közösségben, akik így az Apple-ben így valamennyire benne vannak, hogy egy okostelefonban akkora teljesítmény van, ami akár egy laptopot is meg tudna hajtani. És ez jön most. Ha jön, természetesen ugye a pletyka az mindig pletyka, de én nem azért bízom benne, hogy ez jön, hogy fú, hát én megmondtam, hanem azért, mert hogy egy tök jó technológiai lehetőségnek gondolom, hogy azok is, akik mondjuk korábban arra gondoltak, hogy kijött az M4 chippes R, hát ez még azért egy kicsit drága, nekem nem lehetne egy kicsit olcsóban, de lehet, és akkor itt lesz egy olcsóbb megoldási javaslat akkor részükre, amivel ugyanúgy meg lehet próbálni műsorokat vágni, ilyen kisebb műsorokat, ugyanúgy mindenre jó lesz, amire mondjuk az okostelefonod is jó. Ez mondjuk jó dolog, igen.